Tisztelettel köszöntöm a Frankó TV nézőit a második szlovák liga 5. fordulójában. A Lilák, a KFC Komárom, a Pintyőke ligetben fogadja azt a Homonnát, amely sárgában érkezett, és az egyetlen csapat a második futás mezőnyben, amelynek a Radványi egészségben nem tudott gólt lőni, ezért nagyon fogadkoztak Tóth Gabiék, hogy ez ma megtörik. Ami az bajnokság eddigi menetét illeti, a Komárom 2 győzelem és 2 döntetlennel 6-2-es gólarányjal a negyedik helyen áll. A keletiek kétszer győztek, kétszer kikaptak, a gólarányuk negatív, 4-et lőttek és 7-et kaptak, ezzel a 10. helyen állnak, itt látható a Radványi legénység, amelyből hiányzik az ímei Pasztorek József, és a felsőtúri Varga Péter sérülések miatt, valamint a Diós-Patonyi Szőcs László csapatkapitány, akit Kassán ugye kiállítottak két sárga lappal ezért most az eltiltását tölti, és hát mindjárt ebben meglepetés, mert nem a visszatérő rutinos 37 éves Saláta Kornél, többszörös szlovák válogatott, garamkövesdi söprögető kapitány, aki négyessel játszik, hanem hármas szám Martin Simko. Na menjünk sorba, Ondrej Gyesziatnyik, a Homonnak vezetőedzője. A következő 11-et küldte pályára, a kapuba 24-essel Slavik, a védelem jobbról 16-as Lacki, a 3-as Kuc, 8-as Vasil, 28-as Matyas, a középpályáson jobbról 11-es Jurcsisin, 18-as Zúrik, 10-es a kapitány játékmester Strenyo, 19-es Komjáti, az előre tolt Komár 9-essel játszik mögött, az a Denis Jancsó 22-essel, aki megfordult Somorján is. Radványi Miki a következőket küldte pályára, kapuban 1-essel Bréda, a kassai kontrablás hőse, aki ugye kifogta Pacsinda 11-esét is, és ezzel oroszlán részt vállalt az 1-1-es döntetlenből. A védelem jobbról 8-essel Smehil, 4-es Saláta, söprögető, előtte 5-essel Spiriak, a bal hátvéd 97-essel Sornowski, a középpályásról jobbról 21-es Csepanowski, 98-as Németh Tamás, 3-as a kapitány Martin Simko, balról 73-assal a mongol válogatott, a Puskás Akadémia vendég, játékos, a kölcsönjátékos, a Gambi Gambolt Gambajár, 14-essel a 20 éven aluli kötelező játékos szerepében, ezúttal Boris Druga, nem horvát, mint az előző két meccsen, és a lelédi Tóth Gábor 9-essel az erőletor ég. A Homonnai cserepadon még 1-essel Piroscsák, 2-essel Balica 23-assal Szedlácsik, 7-essel Rumencsan és 6-ossal Álomcsan. A Komáromi kispadon vannak még magyarok, 35-essel a cserekapus Laki László, 10-essel a szerb Gorin Matics, 11-essel Haradnyi, 20-assal a Komáromi, az egyetlen Komáromi Mészáros Bandi, 6-os Filip Szetei, 2-essel a nigériai Adailo,
Tizer Hetessel, a kameruni Bajemi, 99-essel horvát, és a 80-assal Kalmár Varnus. Egyelőre Smehil a bedobással. Matyas Komár nem tudja megszelídíteni. Spiriak Saláta. Smehil Tótot keresné, de csak Szlávik kapust találta meg a 16-oson belül. Szlávik kényelmesen fölíveli. Komár csak belefejelni tud. Saláta mellel tovább Stjepanovski. Tóth Gábor ügyesen tartotta meg kettő védővel szemben, és passzolta tovább Stjepanovskinak német lábáról Elcseni. Denis Jancsó. Vasil. Matyas. Szépen íveli föl. Jancsó. Még mindig a homonnaiak. Spiriak. Aztán megunja Sinko, és leszereli Komjátit, aki balról segíti az előretölt Komárt. Tóth elesik, Matyas gurítja haza Szláviknak. Zurik. Kuc. Vasil. Ketten adogatnak a belső védők, most kéri el a Matyas. Egyelőre nem támadja senki. Mint a bevezetőben elmondtam, ugye a második ligában az egyetlen együttes a mezőnyben a Homonnal, amelynek a Komára miatt még nem tudtak gólt rúgni. Hát éppen itt lenne az ideje. Egyelőre meglehetősen óvatosan kezd a Komárom. Nem maradt neki a Homonnának. Ondrej Gyesziet nyík mutogat. Annak idején a Kassai Lokiban szerepelt. Surnovski. Tóth. Ez már az alapvonal, hogy az oldalban van túl. Zlacki a jobb hátvéd. Próbált meg megindulni, de nem tudta elcsípni már az oldalon túl, és ugye Csurnovszki, akinek nagy bedobásai vannak, nem egyszer gólhelyzetet teremt ezekkel, most is erre készül valószínűleg, mert Gambi már otthagyja Tóth felé, visszabólintás, Saláta rádölt, és ott a helyzet, Tóth még mindig, és lesz Stjepanovszki valóban. Kuc és Vasil a két belső védő mögött, az átadás pillanatában így értelemszerűen les miatt kirúgás, illetve szabadrúgás kifelé. Matyas. Ügyes csel. Jancsó. Kuc. Vasil. Mennyi rutinos és eladja. Stjepanovski szúrta ki a szándékát. Sinko, egyet igazít, Sinko, hát ez lecsúszott. Minden esetre Vasil könnyelműen eladta, és Stjepanovski jól csapott le. Esetleg Sinko még vihette volna. Nem úgy gondolta, hogy 23-24 méterről rápörköli. Hát nem találta rendesen. Így aztán Szlávik végezhet újabb kirúgást. Saláta volt szabálytalan. Strenyo, a szenvedőfél a kapitány.
Zurich. Hagyja inkább Vasilnak. Kuc. Gomjáti felé. Jencsó ront ki a labdára. Spiljak előnyösebb helyzetben. Simko német. Megint német. Reflexből indítaná Tótot. És hát elég merész Lávik. Inkább kirúgja. Jó 40 méterre kijött a kapujától. Az infarktust hozta, és Gyesziátnik hetőre. Spiriak inkább Brédát választja. Saláta kérné el. Spiriak kapja. Német. Neki kéne szervezni a játékot a légi középpályásnak. Bravúros indítás ballal. De éppen csak nem tudta elérni már az oldalvonalon túl a Laszti. Hiába emeltek középre futtából Surnowski. Minden esetre Émet térfelet átölelő indítása precíz volt. Nem figyelt az oldalvonalra Surnowski. Inkább le kellett volna kezelni és utána beadni. Saláta. Gumball nem fér a labdához, Simko fejeli le. Stjepanovski sarokkal tovább, vaktában előre, de azért Tóth felé, belemegy a szendvicsbe, és kiharcol Zlackyval és Vasillal szemben egy bedobás Tóth Gabi. Megint jött Surnowski, már itt is van a balbek. Ezúttal leválik Gumbold az őrzőjéről, ott tovább csúsztatja. Smél oldalra, ez jó, Tóth elől fejeli ki Zurich. Gumbold még megküzd a labdáért. Végül is aztán Denis Jancsó, ügyes csel. Strenyó és Jancsó egyébként a játékszervezők. Egyelőre jól jön a támadás, Komár. Jancsó, Strenyó, egymás zavarják, ketten, végül Komár mégiscsak valahogy beszalamozik. A Komár, ami sűrűbe, Zurich. Ő játssza a hatost, a defenzív középpályást, mint Simko a Komáromnál, és lő távolban. Matyás, nagyon rosszabbik lábával a jobbal célzott, nagyon pontatlanul. Brédát nem hozta zavarba. Tizenkettedik perc, egyelőre veszélyben nem forogtak a kapuk. Breda Tóth felé, nem tudja megjátszani Vasil előnyösebb helyzetben, ő is csak vaktában előre jöhet, megint Breda Spiriak bólintotta haza. Smail. Az eddigi négy fordulóban, tehát négy gólt lőtt a Homonna. A Komárom hatott. De hát egyelőre az első gólt szeretné a második ligában valahogy bepasszírozni a homonnai hálóba. A hazai legénység. Slavik ezzel biztosan nem ért egyet. A homonnai kapus. Matyás. Vasil. Ilyen csak nagyon aktív. Somorján is két évig játszott, és közönség kedvenc volt, mert aktív és jó szervező a játékot, támadó középpályás. Az ékek mögött és a játékmester mellett sok munkát visz bele, és sok alkotó készséget a játékba. Komjáté nem tudott megélni. Surnowski, Tóthnak ez hosszú. Kuc, Vasil, Zurich. Kiáramszögezték most németet és Tóthot. Matyás.
bevetődve Stepanovsky bedobás. Druga volt, az nem Stepanovsky, bocsánat. Megint Vasiltól indul minden. Zlacky, Eskimbom. A Radványi nem kezelte le. Lehet, hogy Zlacky névrokona vagy rokona. Annak a Zlackynak, aki a Dacmezben játszott Radványival együtt. Majdnem összeütt a Zlacky-Radványi összjáték, de azért mestere nem kért az átadásból. Most viszont kérne, ott a túloldalon mutatja is. Komár ezt most elpepecselte. Szerencsére Jurcsisin, a jobb half. Itt pedig Tóth indult egy könyökléssel. A Vasillal szemben a jogos a szabadrúgás. Tóth azért értetlenkedve áll Vasil előtt, hogy nem bántottalak. Szép adogatás, de milyen szép! És meglódul ott Jurcsisin. Nem volt jó Komárnak, sem Komjátinak. Úgyhogy ez a homonnai lehetőség elég gyorsan elhalványult. Bár némi szikrát véltem felfedezni bennem, az első focira emlékeztető jelenet. 14 percet kellett rá várni. Tóth ügyesen csúsztat tovább, Gambajár, és éppen csak kikotorja előle. A Zlacky a jobb hátvéd. Megvan az első szöglet, az első rögzített szituáció, amelynek mesterei a komáromiak. Na nézzük most, mit eszelnek ki. Természetesen a túloldalról jön. Ide balra a jobb lábas, Mehil. Kapu felé tekerje. Jönnek salátáék is, sinkos pirjak, a fejelők. Most nincs ugye Szőcs Laci. Az egyik legjobb fejelő, Kassán ugyanis kiállították, így az eltiltását tölti. Bemutatja a figura számát, Mehil vagy a jelét. Hosszú sarokra jött. Simko és Saláta elől, azonban Szlávik maga biztosan nem volt éles a középre adás. Surnovsky bombázza ki. Jencsó elől, Tóth és nincs lesz, Tóth! Ha jobban leveszi Zitzer! Hát ezt most Tóth Gabi a picit jobban oldja meg. Akkor a Surnovsky által csak vaktában előre vágott labdával komoly gólhelyzetbe kerülhetett volna a lelédi csatár. Ez most nem sikerült. Nem volt a legegyszerűbb ezt a lehulló, erős lasztit megszelédíteni, de hát azért Tóth Gabi ezt jobban is megoldhatta volna. Marad a 0-0. Egy lökés. És Mehil taszított egy nagyot Komáron. Három labda is ott van. Végül cseréltek labdát a komonnaiak. Vasil. Na, őt nem fogják lecserélni, ha csak nem sérül le. Az egyik legbiztosabb lábú ember, nem hiába söprögető. Komár. Druga nem fér a labdához. Smail. Csak Tóth elől. Kuc, Vasil. Jurcsisin kérné már Zlackytól, meg is kapja. Strenyo, Jencsó. És jön Saláta, minteszerű becsúszás. 18. percben. Komár. Strenyo. Matyas. Komjáti. Ügyesen tartotta meg. Kuc. Jencsó tovább egyből, remek mozdulattal. És egy lövés levágódik, Komár próbálkozott.
lesre futott ott, most is lesre már nem kaphatja, ezért Gabbayárhoz továbbított Stjepanovszky, neki viszont hosszú volt. Igen, csak. Jurcsisin. Hiába mutatta Radványi Miki, hogy merre felé dobnak. A játékvezető másképp látta, Stjepanovszky hagyja ott. Szlacki jöhet a bedobása. Milyen csak érni el. Mégis a szélső Komjáti. Visszakerül Zlackihoz. Német nem tudja megszelídíteni, róla megy ki, dobhatnak megint a homonnaiak. 18. 19. perc. A Bréda és Szlávik is jobbára unatkoznak a kapujukban. Saláta. Nem a legjobban oldottam ezt most meg. Spiriak javít a rutinos söprögető pici bizonytalanságát. Helyrehozva, korrigálva, megint Vasiltól indul minden. Matyás kiengedi. Jöhetnek a komáromiak. Spiriak. Saláta. Német. Megint a hosszú keresztlabda. Német bal lábával lehet bízni, druga. Azonban egy picit elbújt a védő mögé. Nem értette meg Német szándékát, aki most Gumbolthoz tálal. Gumbolt, és ez már szabálytalan. Strenya gyúrta a földbe a mongolt. Jöhetnek a komáromiak. Egy begyakorolt szabadrúgással, abból van bőven, Német ezúttal. Már Smehil is érkezik, hiszen ugye balról vagyunk jobblábasnak, hogy kapu felé tudja tekerni inkább. Természetesen ott vannak Salátaék, Német. A hosszú oldalra Simkor, nem a legbiztosabban jön ki a kapus! És elakadt Stjepanovszky kapuba tartó lövése. Megvan az első gólhelyzet, a komáromiak előtt adódik. Nem volt zicser, Saláta, már nem tudja, még ott maradt. Ugye Kornél az előző szituációnál, Német pedig nem tudja levenni. Minden esetre Szlávik bizonytalanságát majdnem kihasználták a komáromiak, és a félidő derekán kis hián Stjepanovszky megszerezte a vezetést, ám Szlávik helyett ezúttal Kuc blokkolta a kapuba tartó lövést. Így aztán a 23. percben Komárom Homonna 0-0, és mivel ugye kánikula van, 28 fok fölött, 30 is a Pintyőkeligetben, ezért a játékvezető természetesen ivószünetet rendel az első félidő derekán, innen folytatódik a második ligás rangadó. Egyelőre Komárom Homonna 0-0.